Sziasztok! Megnézzük a hármas kapcsolatban lévőknél mi a helyzet, mit tudhatunk meg az ő jelenlegi állapotukról, helyzetükről, mi van velük, hogy vannak azok a kapcsolatok külön-külön, úgy, ahogy szoktuk, és bele is kezdünk. Előtte elmondom, hogy én hogyan értelmezem, akik esetleg még nem tudnák. Tehát van ez a kapcsolat, ahol együtt él a páros, mindennapjaikat együtt tölti, a másik párnál viszont ők csak valamiféle energetikai kapcsolatban vannak, nem együtt élik meg a hétköznapokat, még akkor sem, hogyha gyakran találkoznak, és a lényeg, hogy a középső személy, tehát ő, mind a két kapcsolatban ugyanaz. És ezt létszi, fordítsátok át magatoknak úgy, ahogy kell, tehát férfi, nő, nő, férfi, holmi. Szoktam fordítottat is csinálni, tehát amikor középen a nő van, ez most nem az, mert most többségében ott azt a variációt nézzük, de lehet ez más, hiszen az energia, illetve a helyzetek attól még lehetnek másra is érvényesek. No, akkor lássuk először, hogy aki együtt él, az a páros, hogyan van, mit lehet arról tudni, arról a kapcsolatról, az együtt élő páros kapcsolatáról mit lehet tudni, milyen az a kapcsolat most, hogyan élik meg ők ezt a kapcsolatot, együtt élő páros kapcsolata, milyen. Ez alapján azt mondanám, hogy új szokásokat vettek fel, vagy a szokásaikat egy kicsit megújítják, átalakítják, felfrissítik, mindenképpen valami pozitív irányú változást csináltak, vagy csinálnak éppen, mert vagy a munka változás, tehát valamelyiküknek a munkahelye változott, a beosztása, időbeosztása, vagy pedig az, hogy rájöttek, hogy az eltávolodásukkal valamit kezdeni kell, és ennek ez az egyik módja, hogy új szokásokat vettek fel, és azt gondolom, hogy ez nem biztos, hogy teljesen önkéntes volt, mármint ezek a szokások. Lehetséges, hogy ilyen külső erők, mármint egy égi erőknek a közreműködése is szerepet játszott ebben, ugyanis úgy tűnik, hogy valami hirtelen dolog, esemény bekövetkezése késztette őket leginkább erre. Na de nézzük itt az örvendezést, hogy mi ez a hogy mi történhetett, hát itt egyeseknél kiderülhettek a dolgok. Kiderülhetett, hogy itt már rég nincs kettejük között semmilyen érzelmi kapcsolódás, és az is lehetséges, hogy kiderült, hogy a harmadik fél az többet jelent puszta testi kapcsolatnál, hanem ott lehetséges, hogy ott valamiféle érzelmi, lelki kötődés is van, és itt akkor a társ részéről érzékelem azt, hogy ő vagy tért jobb belátásra, vagy ő gondolta azt, hogy érdemes változtatni, és az ő saját hozzáállásán, mert mindenki csak a saját hozzáállásán tud változtatni, a másik nem. Viszont ha én az enyémen változtatok, a másik is biztosan változtatni fog. Hogy kedvező irányba vagy nem, az már a kapcsolat eddigi tanulságaiból következik, de a lényeg az, hogy minden kapcsolat csak és kizárólag a saját változásom által tud változni, és a másik személytől elvárni azt, hogy ő változtasson, az teljesen hiú ábránd. Nekem kell mindig először példát mutatnom,
úgy, ahogy a gyermekünktől is, hogy hiába akarjuk neki azt tanítani, hogy jaj, gyermekem, nem szabad hazudni, és akkor kimegyünk az utcán, és találkozunk egy ismerőssel, és annak folyékonyan toljuk a nem teljesen igazat és valót. A gyermek rögtön fogja tudni, hogy mi a követendő példa, tehát nem az, amit mondok, hanem az, amit lát tőlem. És itt is erre is ez vonatkozik, hogy úgy látom, hogy a társ, ő belátja azt, hogy neki kell változtatnia ahhoz, hogy itt így változzon a kapcsolatuk. Na de nézzük, mit jelent itt a katonatiszt. Elképzelhető, hogy már odáig fajult közöttük a dolog, hogy a beszélgetés is teljesen megszűnt, vagy igazából olyan, mint hogyha állandóan egymásnak fájdalmat okoztak volna, ha csak kinyitották a szájukat, tehát hogy nem tudtak egyáltalán kedvesek lenni, de olyan, mint hogyha itt ebben is történt volna változás, és ehhez nagyon nagy önfegyelem és nagyon nagy elhatározás, lelkierő kell hozzá, úgyhogy aki ilyet csinált, ahhoz gratulálok, mert ez tényleg nagyon, főleg ha egyedül, tehát így külső támogatás nélkül valaki erre a következtetésre jut és megteszi, akkor ez nagyon-nagyon szép és jó dolog. És most itt eszembe jutott közben az is, hogy néha látom a kommentben, hogy valaki azt írja, hogy túl sokat beszélek mellé. Én azért csinálom ezeket a kirakásokat, mert meggyőződésem, hogy ez a úgymond mellébeszélgetésekben van a lényeg. Ugyanis ha nem értjük meg a viselkedésünk és a másik viselkedésének a hátterét, akkor egyszerű robotok vagyunk, aki csak csinálja egyik napról a másikra a dolgokat, de én véleményem szerint olyan emberek vannak itt, akik igazából szeretnék valahogy jobbá tenni magukat, a világokat, a kapcsolatukat, és ennek meg az a megértés, a háttere az a legfontosabb hozzá, és én igyekszem ezt a tapasztalataimat megosztani, úgyhogy elnézést, ha valakinek ez nem tetszik, akkor nem neki szól. Na de akkor megnézzük, hogy mi ez a váratlan öröm, mi történt itt, ami hirtelen ráébresztette arra, hogy itt igen, megint az derült ki, vagyis megint az látszik, hogy kiderülhetett valami, hogy itt a hűséggel problémák vannak, az elköteleződéssel, és meglehetősen durva lehetett ennek a módja, hogyan kiderült, tehát valami olyan módon tudhatott, vagy szerezhetett tudomást a társ erről az egészről, ami őt nagyon lesújtotta, és ezért is lehetett az, hogy akkor ő ilyen nagy erővel, nagy lelki erővel állt bele a változtatásba. Mint mondtam az előbb, ehhez gratulálok, mert ez tényleg nagyon nagy dolog, úgyhogy lássuk akkor, összeszedtem, mindegy. Szóval lássuk akkor a másik párt, hogy náluk mi újság, mi a helyzet a másik párnál, ők hogyan vannak, akik nem élnek együtt, milyen az ő kapcsolatuk, mit lehet tudni róla, mit lehet tudni az ő kapcsolatukról. Úgy. Hát az, hogy a múltban történtek esetleg köztük veszekedések, viták, és ennek a rendezése fontos lenne, de pillanatnyilag nem hiszem, hogy ezt a sors így nagyon támogatná, illetve az is lehet, hogy annak ellenére, hogy értékes ez a kapcsolat, ezek a viták mégis azért voltak szükségesek, mondjuk, hogy ők
valahol kimondják a bennük lévő feszültségeket, vagy feszült dolgaikat, megszabaduljanak ettől a feszültségtől, inkább így mondom, ilyen módon is, nem csak a testi kapcsolódás által, mert lehetséges, hogy ők úgy tudnak például veszekedni, hogy közben nem bántják egymást, és ez nagyon fontos a kapcsolatokban, hogy ki tudom mondani, amit gondolok, de a másikat nem sértem meg, nem alázom meg, és lehetséges, hogy például ez a kapcsolat erre tanítja őket, most valahol ezt érzékelem, és akkor nézzük itt az üzenetet, hogy arról mit tudhatunk meg. Igen, elképzelhető, hogy ez a vita egy váratlan, vagy egy különleges találkozás alkalmával jött létre, vagy alakult ki, és olyan, mintha a középső személyt, ez az egész vitát, vagy inkább beszélgetésnek mondanám, csak egy ilyen feszültebb beszélgetés, az nagyon is elgondolkoztatta azzal kapcsolatosan, hogy mi történik, hogy miért úgy van, miért így, és tulajdonképpen amikor arról van szó, hogy tükrözik egymást a párok, tehát amikor erről beszélnek, akkor az egy dolog. Az semmit nem jelent, hogy tükrözik egymást, mindaddig, ameddig el nem jutnak oda külön-külön, hogy elkezdenek ezen gondolkodni. És itt azt érzékelem itt ebből a vitából, de mondom, ez inkább ilyen szókimondó beszélgetésnek mondanám, igen, ez pontosabb. Tehát amikor egy ilyen szókimondó valódi beszélgetés történt, hogy ez mind a kettejüket így megmozgatta az elméjüket, és ez önvizsgálatra, önismeretre serkentette őket, és valójában úgy látom, hogy itt ennek a kapcsolatnak ez a része, tehát ez a funkciója, ez így meg is valósul, tehát ez így nagyon jónak tűnik. No, és akkor nézzük meg akkor még az örvendezést. Ennek a kis szókimondó beszélgetésnek az eredménye úgy látom, hogy azért egy nagyon nagy elbizonytalanodás lett, hogy mit is akarunk mi egymástól, meg mi ez a bennünk lévő tűz és szenvedély, és hogy ezek a korábbi dolgok azok mennyire igazak és sem, de ez mind ennek az elgondolkodtatásnak a következménye. Tehát ez nem rossz ez, amit itt láthatunk, bár az látszik, hogy rossz irányba fordultak a dolgok. Ez hétköznapi megélés szempontjából igen, de a saját fejlődésünket tekintve, vagy az ő fejlődésüket tekintve, ez egy nagyon pozitív változás ebben a kapcsolatban, ami nagyon jó. Tehát, hogy ha történt nálatok is ilyen szókimondó beszélgetés, akkor ennek itt ez a pozitív oldala, hogy ez, és főleg, hogyha utána el is gondolkodtatok rajta, vagy ő, mindenképpen az látszik, hogy ő, a másik személy, a középső személy, akkor ez nem volt hiába való, és nem kárba veszett dolog. Na, de akkor megnézzük, hogy mit gondolnak egymásról az együtt élő társak, együtt élő felek, úgyhogy akik együtt élik a mindennapjaikat, azok hogyan gondolnak egymásra, kettőt kérek, és először a társ kettőt, hogy hogyan gondol a párjára. És a párja hogyan gondol a társára, kettőt arra is. Én az előbb jól éreztem, hogy a társ az, aki egy megújulást hoz a kommunikációjukba, aki megújulást hoz ebbe a kapcsolatba,
az ő hozzáállásában történtek itt változások, és az új információk, az új, amit ott láttunk az előbb, hogy ilyen új felismerések, azokra volt szüksége, de lehetséges, hogy ennek hatására, hogy ő új ígéreteket is kért cserébe, hogy akkor az új kezdéshez, hogy akkor innentől kezdve ez így, meg így, meg így lesz, és akkor ígérd meg, hogy akkor te nem csinálod ezt. Ez a része, ez, ha így történt, vagy volt ilyen eleme is, akkor ezt már nem mondom azt, hogy ilyen nagyon én egyetértenék vele, azért nem, mert amit mondtam, hogy ez nem biztos, hogy a másikat az együttműködésre készteti. Bármennyire is nem így gondoljuk, de ettől még ez őt nem pozitívá változtatja. De nézzük, mi ez a gyermek. Mi az az új dolog itt a gondolatokban. És a levélre is kérek. Pont ezt mondtam el, hogy lehetséges, hogy itt olyan ígéretek megtételére kérte a másikat, hogy nem találkozik, nem gondol a harmadik félre, vagy ahhoz, hogy mi újra kezdjük, ahhoz a másikat hanyagolni kell, háttérbe kell szorítani, hogy ezt láthatóan nem tudja megtenni a középső személy. Tehát érzi ezt valahol a társ, és mégis ilyet kér tőle, és erre mondtam az előbb, hogy ez nem biztos, hogy jó irányba megy, mert attól, hogy a középső személy magába fordulva elrejti, és mondjuk lehet, hogy fizikailag nem kapcsolódik a harmadik félhez, mert van benne ennyi becsület, ettől még az a kapcsolat nem lett jobb. Bármennyire is változtattak a szokásokon. Na de akkor megnézzük, hogy mit gondol a harmadik, vagy a középső személy az együtt élő társáról. Látható az, hogy itt változás állt be, ő is így gondolja, de akkor az özvegyasszonyra kérek. És az utazásra is. Igen, hát a szokásos, hogy itt az együtt töltött évekre, a régi dolgokra, a közös vagyonra hivatkozás és annak a megtartása is, hogy ez a reménykeltés, hogy ezt újra sikerül előhozni, ez lehetett a háttérben, legalábbis a középső személy ezt így éli meg. Ugyanakkor azt is látja, hogy a társ az a vágyainak megélése tekintetében továbbra is távolságtartó, tehát nem igazán együttműködő ezen a téren, és ez megint egy manipulatív magatartás, amikor a megvonással próbáljuk elérni a célunkat, és itt például ugye a testi kapcsolódás megvonására utalok most, ennek a jelei láthatók, tehát hogy olyan, mint hogyha a középső személy azt gondolná a társáról, hogy nem változtatott ezen a téren, hanem továbbra is ez a testi kapcsolat megvonásával bünteti őt, addig, amíg nem látja a változást. De hogy, mint ahogy a legelején mondtam, a változáshoz először nekünk kell beletenni. Nekünk kell a hitünket oda tenni, hogy ha mi jót cselekszünk, akkor jót fogunk kapni érte. És hogy nem fogunk? Hát ez is benne van a pakliban, de először mindig nekünk kell tenni. Mindig. És nem lényeges, hogy nő vagy férfi, itt nem az a lényeg, hanem ha a változást szeretne bárki, akkor először ő magának kell ezt a változást elindítani. Van a káosz elmélet, amely alapján azt lehet mondani, hogy
bármilyen kis változtatás hatalmas erőket mozdít meg, és nagy változtatásokat indíthat el, tehát hogyha mi elindítunk egy változtatást, akkor biztos, hogy a másik félben is megtörténik, és ezt mondjuk tudományosan már jó régen feltalálták, kitalálták, és ez mindenre igaz, hiszen minden energia és erről szól. Na de akkor megnézzük azt, hogy hogyan gondolkodnak egymásról azok, akik nem élnek együtt. Kettőt kérek az ő részükről, és először a középső személy mit gondol a harmadik főről. És a harmadik fél a középső személyről. Hát a középső személy úgy gondolja, hogy az jött itt közben, hogy olyan jó vele lenni, olyan jó vele megbeszélni a dolgokat, és tényleg ezt a megkönnyebbülő sóhajt érzékeltem közben, amikor raktam ki a lapokat, tehát hogy ő mellette úgy érzi, hogy fellélegezhet. Na és nézzük az örvendezésre, mit kapunk még a gondolatokban. És a beszédre, az üzenetre. Igen, ahogy mondtam, hogy olyan jó ez az érzés, hogy olyan jó, és olyan jó, hogy ilyennek kellene lenni az igaz szeretetnek, a kapcsolatnak, hogy mindig ad valami új örömet, valami pici, apró boldogságot ez a kapcsolódás, ez a harmadik fél, és a problémája egyedül az, hogy nem tudja, hogy mire vágyik itt a harmadik fél. Nem tudja, hogy mi a valódi vágya. Inkább így mondom, a harmadik félnek itt a középső személy, ő nem tudja ezt eldönteni, hogy mit akar tulajdonképpen. Na és akkor a harmadik fél részéről látjuk azt, hogy ő neki nagyon fontos az, hogy miért kapcsolódtak, tehát milyen karmikus dolgok van egymással, és akkor most az állandóságra kérek. És a pénzre is. Azt gondolom, hogy itt a harmadik fél úgy látja a középső szemét, vagy úgy gondol a középső személyre, hogy nagyon, nagyon értékes, hogy a reménytelenségében is mélyen tud hozzá kötődni. Nagyon értékesnek találja így a harmadik fél, hogy ismeri a középső személynek a másik kapcsolatához a viszonyát, és hogy ott reménytelennek élje meg az életét, és mégis olyan mélyen tud hozzá kötődni, és ezt nagyon értékesnek találja, és hiába van meg ez kettejük között, mivel nem változtat a középső személy a jelenlegi hozzáállásán, tehát hogy itt azért még mindig ez a reménytelenség uralkodik benne, ezért a harmadik fél sem tudja őt kibillenteni ebből ebből a negatív hangulatából, mondjuk így. Szóval, hogy így a depresszív hangulatra, igen, erre gondoltam, tehát ebből a hangulatából nem tudja őt kibillenteni, és miközben meg azt látjuk, hogy a középső személy meg ezen sóhajtozik, hogy igen, ilyen az igazi kapcsolat, hogy vele lehet boldog lenni, vele lehet beszélgetni, vele meg lehet élni az életet,
És valószínűleg azt nem látjuk így, de most, ahogy mondtam ezeket, az jött közben, hogy de nekem ezt nem lehetne, vagy nekem ez nem adatott meg, és akkor ez az, amit ő érez a harmadik fél, hogy a de nekem, tehát hogy a középső személynek ez a alapbeállítottsága, hogy ő nem bír örülni annak, amit úgy tálcán kínál az élet, de ő nem tudja megragadni, és akkor ezzel lehet, hogy sokan el is gondolkodtatok már, én is annak idején, meg hát most már azért nem, mert most már például, hogy asztrológiát tanulok, vagy tanultam, onnantól már tudom azt, hogy amikor meg a tudat, a Hawkins féle tudatskálán, tehát amikor rossz tudati szinten vagyunk, vagy nem rossz, hanem alacsony tudati szinten vagyunk, akkor nem látjuk meg a jót. Hiába tudjuk, vagy hiába érzékeljük, hogy hát ez lenne a vágyam, nem tudjuk, hogy ezt meg is valósíthatjuk. Egyszerűen, mint ahogy itt az előbb is mondtam, hogy ő nem fogja fel, hogy ezt ő ott van, megfoghatná, az élete része lehetne, és csak ennyit kellene tenni, hogy az életem részévé akarom tenni. De ahhoz nekem kell dönteni. És itt a legnagyobb probléma, hogy azt hiszem, hogy mindenki fél a döntéstől. Mindenki, beleértve saját magamat is úgy. Pedig én egyébként viszonylag könnyen döntő vagyok, gondoltam én. De nem, rájöttem utólag, hogy én sem. És itt a középső személynél is az van, hogy tudja, hogy erre vágyik, ez lenne az álma, de nem meri meghozni a döntését. Nem meri, egész egyszerűen nem meri. És akkor miért nem meri? Mert nincs hite. Nincs bizodalma abban, hogy a teremtő jót akar neki. És itt ez a fordulat az, amit mindenkinek az agyában meg kell eltenni, hogy elhisszük, hogy a teremtő mindenkinek jót akar. És onnantól kezdve, hogy nem baj, hogy most látszólag nem jó a világ, mégis tudom, hogy jót akar. Na de megnézzük, hogy egyébként meg az együtt élő társsal milyen érzések vannak bennük egymás iránt. Kettőt kérek, és először a társ hogyan érez a középső személy iránt. És a középső személy a társ iránt. Azt látom, én azt érzékelem, inkább így mondom, ebből a lapokból, hogy itt lehetséges, hogy a társ úgy éli meg, hogy állandóan a függőségeibe menekül, állandóan kihúzza magát a dolgokból, és akkor nézzük itt a hamisságot. És az utazásra is. Igen, hogyha valami nem úgy alakul, ahogy ő szeretné, nem a vágyainak megfelelően, akkor ő mindjárt veszekedős lesz, vagy ilyen mély traumába esik, és akkor mindjárt elmenekül a problémák elől, viszont ott van, benne van ebben a kapcsolatban, de olyan, mintha ott se lenne. Hát ez mondjuk érzéseknek valóban érzések, de nézzük akkor a középső személy, hát belebetegszik a reménykedésbe, de akkor nézzük a reményre, mi érkezik, hogy miben reménykedik. Miben reménykedik. És a betegségben
abban reménykedik, hogy a harmadik féltől való távolsága, vagy eltávolodása az nem lesz rá a kiüresedés hatásával, nem lesz rá olyan teljesen magamra maradtan érzéssel, és rengeteget gondolkodik azon, hogy most mit csináljon. Rengeteget gondolkodik az anyagiakon, a házon, hogy hogyan lehet és mit lehet megcsinálni. És én azt kérem most, hogy nézzétek meg ezeket a lapokat. Hol van itt a szeretet? Pedig az egyetlen fontos dolog a szeretet, és nem ez az egóval létrehozott szeretem, meg jaj, megkötődöm, nem a birtokló szeretet, az a birtokláshoz kapcsolódik a féltékenység is, ahogy sokszor elmondtam már, hogy az mind mögött a birtoklás van, hogy azért vagyok féltékeny, mert az én tulajdon mit csinál, tehát, hogy akit nem birtoklunk, annak megengedjük azt, hogy azt csináljon, amit akar, mert tudjuk, hogy ő nem fog olyat tenni, ami nekünk rossz. Ha nem így történik, akkor már birtoklunk, és akkor már nincs benne a másikban a szeretet. És ez a lényege a szeretetnek, és ha nem így viszonyulunk egy másik emberhez, akkor ez nem valódi szeretet, hanem az csak az ego által létrehozott látszólagos érzés, és minden ilyen kapcsolat, amelyik évtizedeket vár a másik emberre, az minden mögött ilyen van, nem igazi. Mert az igazinál azt mondom, hogy akkor megengedem neki, hogy ő élje az életét, és nem ragaszkodom ahhoz, hogy az én vágyaim teljesüljenek, mert a másiknak az élete az más. És itt is ez látszik, hogy ők együtt vannak, de köze nincs a szeretethez. Azt azért, ezt úgy gondolom érdemes ezen mindenkinek elgondolkodnia, mármint akik itt vannak, hogy tényleg ilyen kapcsolatot szeretnének. Ez egy nagyon változó világ, sőt azt hiszem, hogy olyan korban élünk, és a következő 40 év még ilyen érzelmileg is a lelki átalakulás időszaka lesz, hogy ehhez a gondolathoz előbb-utóbb érdemes lesz hozzászoknunk, hogy itt mindent újra kell gondolni, mindent újra kell értelmezni, hogy mi micsoda, minek nevezünk, és a hazugságokat és álságokat le kell vetni. Én nekem ez amit jön, vagy ami a dolgom pontosabban, hogy erről beszéljek. Na de megnézzük azt, hogy a másik kapcsolatban hogyan éreznek egymás iránt, kettőt kérek, ott is a középső személy mit érez a harmadik fél iránt, és a harmadik fél a középső személy iránt mit érez. Hát a középső személy úgy éli meg, hogy a sors hozta ezt a találkozást kettejük között, tehát ő úgy éli meg, hogy ez így sorsszerű volt az ő találkozásuk. Na, nézzük a szerencsét. És a találkozást is. És olyan változásokat indított el ez a találkozás benne, ami szinte, ez a kötődés a harmadik félhez szinte függőségi erőt, tehát olyan szintet ért el, hogy csüng rajta a másikon, és megváltoztatta az egész gondolat, hitrendszerét,
minden gondolatát képes hátrahagyni, mert olyan mély érzésekkel van itt a harmadik fél iránt. Hát ez egyértelműen látható, hogy ő, ugye az első kérdésnél már mondtam, hogy ő benne, ott volt egy ilyen szókimondó beszélgetés, és valami nagy dolgokat indított el, és olyan, mintha itt most az érzéseinél láthatóvá tenné azt, hogy ő beismeri azt, hogy ez egy nagyon mély változást indított el benne, és hogy ezt a sors kreálta, és annak hatására lett ez az egész. És hát itt a szeretet azért bőven ott van, még akkor is a kétségbe vonja, hogy ez mennyire adhat neki hangot, vagy mennyire engedheti meg magának. És a harmadik fél pedig hát eléggé fél attól, milyen jó a magyar nyelv, tehát a harmadik személy félelmet érez azért, mert hogy külön vannak, hogy nincsenek együtt. Na és akkor a katonatisztre, kérlek szépen. És a féltékenységre is. Azért fél, mert ott van benne ez a féltékenység a másikra, akivel együtt él a középső személy, és itt megint a birtoklásnak az energiáját érzem, és én megint csak azt tudom mondani, hogy nem, kérlek, ne légy féltékeny, ne akard birtokolni, légy türelmes hozzá, és csak szeresd. Engedd meg neki, hogy átmenjen a folyamaton, de ehhez valószínűleg neked hatalmas átalakuláson kell átmenni, hogy ezt, amit én most itt mondok, hogy csak szeresd, azt így tényleg magadévá tud tenni, hogy ne akard birtokolni, mert de ez onnan indul, hogy az ember rádöbben arra, és beismeri magának, hogy nincsen hatásom rá. Tehát nem kell csuda fodrászhoz, csuda kozmetikához mennem, és átszabatnom magamat azért, hogy tetszek ennek a középső személynek, mert ettől ő nem fogja meggondolni magát. Amitől ő meg fogja gondolni magát, az a belső átalakulás. Az egyetlen dolog, amitől ő meggondolja magát. Ha mégis mondjuk vagy átplasztikázás miatt gondolná meg magát, az nagyon rövid időn belül kitáncol. Az nem lesz hosszú távú. A valódi átalakuláshoz, ahhoz egyrészt idő kell, türelem kell, és mély belső változás, és mély belső szeretet, amiről az előbb is beszéltem itt a másik kapcsolattal összefüggésben, hogy itt erre van szükség, hogy ő a világ másik végéről is érezze azt, hogy a harmadik fél, vagy mindegy, a társa is lehet, tehát aki őt valóban szereti, akinek úgy jó, ahogy van, akinek nem kell állandóan a sarokba állnia és megfelelnie, és magára erőltetnie egy újabb állarcot, egy újabb maszkot, hanem ő úgy heveredhet le annak a másik személynek a társaságában, hogy megmutatja azt, hogy én esendő vagyok, és megmutatja azt is, hogy ő úgy is király, hogyha ő esendő. És ő ezt akarja érezni. És itt ez bármelyik félre érvényes lehet, tehát a harmadik félre is, és a társra is, tehát hogy itt mindegyiknél mindenkire lehet. Itt az lesz a nyertes, aki ezt meg tudja csinálni. Egyértelműen, aki erre képes lesz, az fogja
elvinni a díjat. Bocsánat, hogy így fejezem ki, de erről van szó. Egy ilyen hármas kapcsolatnál mindenki a középső személyre hajt, egyértelműen, mert akkor nem lenne hármas kapcsolódás, hanem akkor már valaki beadta volna a kulcsot, vagy az egészet ott hagyta volna. De ha amíg van, akkor addig mindenki, mind a két személy, mind a két társ, az a középsőre hajt, és az a nyerő, aki ezt így hamarabb elengedi, úgy lelke mélyéből tisztán, és nem a vállásról beszélek elengedést, hanem azt a mély kötődést, amikor azt mondjuk, hogy legyen meg a te akaratod, Uram, és akkor, ha nekünk együtt kell lenni, akkor együtt leszünk, ha meg nem, akkor nem, az is jó lesz, és akkor menjen minden a maga útján, ahogyan annak mennie kell. És aki ide eljut, akkor az a nyerő. Mindenféleképpen ő nyer. És megnézzük akkor most, hogyan alakul a következő időszak. Lehet-e látni itt nyerőpárost, vagy nem lehet? És akkor akik együtt élnek, az ő kapcsolatuk hogyan alakul a következő időszakban, erre vagyok kíváncsi, hát változás az lesz. Hát változás az lesz. Egyrészt lehet, hogy a anyagiak terén következhetnek be katasztrófák az életükben, amit hát vagy a sors generál, vagy valahogyan kiigazít a sors. De mindjárt elkérdezünk itt az utazásra, hogy mi történik itt. Nem biztos, hogy tovább tud folytatódni az, amit elkezdett itt a társ, hogy új irányt, új kommunikációt, új utat szab. Nem biztos, hogy ez tovább tud folytatódni, mert lehet, hogy kiderül, hogy az ígérgete, vagy a megígértetés ellenére, tehát, hogy a középső személlyel megígértette, a ígéretet tetett, most a más nyelvekre fordítása miatt mondom ilyen többféleképpen, hogy nem folytatja azt a hármas kapcsolatot, tehát a harmadik félel a kapcsolatát, de úgy látom, hogy az nem fog menni, nem tudja betartani az ígéretét a középső fél. Jaj, ez volt a legjobb. A szerencsétlenségre kérnék szépen. Igen, tehát otthon kiderülnek a dolgok, és emiatt veszekedés lesz. Ez a lényege tulajdonképpen, és a veszteségre kérnék szépen. Mert hogy olyan nagy a kötődés ott a másiknál, vagy illetve a függőség is lehet, hogy olyan erős, hogy emiatt az új szokások, amiket ők most bevezettek, vagy bevezetnek, azok nem lesznek tartósak, nem tudnak megszilárdulni, nem tudnak pozitív hatást gyakorolni erre a kapcsolatra. Nem tudnak így. Jó, megnézzük akkor azt, hogy a másik kapcsolat hogyan alakul. Hogyan alakul a következő 1-2 hétben a másik kapcsolat, ahol nem élnek együtt, arról mit tudhatunk meg?
Itt azt mutatja, hogy nem tud, nem, tehát az elkötelezett kapcsolat felé nem tud, nem, nem tud hűséges lenni a középső fél, a kommunikáció bizonytalansága ott van, tehát nem tudja azt mondani, hogy ezt teljesen magam mögött hagyom. És a tolvajra kérnék szépen. Mert hogy belül a lelke azért az folyamatosan csacsog mindkettőnek, mármint a harmadik félnek is, és a középső személynek is, és ezt így nem tudja csak egyszerűen azt mondani, vagy ott hagyni. Na és akkor nézzük a levelet, arról mit tudhatunk meg. Itt a középső személy megint azt mutatja ebben a kapcsolatban, hogy rengeteget dilemmázik ezen, amit az előbb a sóhajtásnál is mondtam, hogy ő azt éli meg, hogy ez a kapcsolat olyan, mint amilyet ő elképzelt valaha kapcsolatnak. És a másik, ahol jelenleg van, az pedig tele van függőséggel, tele van hazugsággal, hamissággal, és ez a dilemma továbbra is ott lesz benne, hogy most akkor mit csináljak, hogy hogyan alakuljon ez az egész, és mint mondtam, itt vannak a bizonytalanság. Nem mondanám, hogy itt nagy változás lesz ebben a kapcsolódásban, de amit korábban elmondtam, azt az én személyes tapasztalatom és azok, amiket tanultam, és azokat rávedítem már a megélésekre, vagyis abból látom, hogy mi igaz belőle, vagy mennyire igazak azok, amiket így utána tanultam, hogy mit kellett volna változtatnom nekem, és most azt adom tovább, hogy mi volt például az én megtapasztalásom, és hogy azt hogyan lehetett volna másképp csinálni, mert ezek a videóknak is ez a célja, hogy aki nézi, azt arra ösztönözzem, hogy ezen gondolkodjon el, hogy mit lehetne másképp csinálni, miért így történnek a dolgok, és mit tehetek én, és mindig ezt hangsúlyozom, hogy a Teremtőhöz való imádságnak az a lényege, hogy mutassa meg, hogy mit tegyek én. Ne azt mondjam meg, hogy én mit akarok tenni, mert akkor a Teremtőt éppen száműztem az életemből, mert az nem imádság, hanem az ő számüzetése, hanem mindig csak azt kérdezem meg, hogy mondja meg, hogy mi az, ami mutassa meg, hogy mi az, ami szerinte jó, szerinte nekem tennem kellene, és ha éppen olyan irányba akar vezetni, amivel nem értek egyet, hát akkor kell nagyon nagy erővel azt mondani, hogy legyen meg a te akaratod, Uram, és megyek utánad, és csinálom, és ez az egyetlen, ami az életünket szebbé és jobbá teheti, még akkor is, hogyha ezt agyunkkal nem hisszük el. Itt ugyanerről van szó, ebben a kapcsolatban is, a harmadik félnek is csak ezt tudom javasolni, mert láthatóan a középső személy a döntésképtelen, nem tudja, mit csináljon, a kapcsolat így nagyon nehéz, de ha azt mondja például egy ilyen kérésre, vagy imára a föntiek imájára, hogy akkor ez a kapcsolat így nem jó, és akkor azt tenne jót, ha megszüntetnénk, akkor ez akármilyen nehéz akkor is. Ha azt kérik, akkor azt teszem. Nagyon nehéz ezt megtenni. De elérik, hogy megtegyük, nálam elérték, előbb-utóbb. Úgyhogy kívánom, hogy nektek sokkal több erőtök legyen, és sokkal hamarabb beleálljatok azokba, amit a föntiek akarnak, amire érzitek, vagy halljátok az elhívást, de ellenálltok neki, mert hogy minél tovább óckodunk tőle, annál inkább nehéz lesz majd,
Köszönöm, hogy itt voltatok és megnéztétek. Köszönöm, ha megírjátok kommentbe, hogy mit gondoltak erről, amit írtam, vagy amit mondtam, és a leírásban ott vannak az elérhetőségek, ott van az, hogy például milyen, hogy indítottam most, vagy csináltam most egy olyan Lenormand kártya tanfolyamot, ami nagyon is segít ebben az önismereti útban, hogy mit tegyek én, segíti megérteni a válaszokat az égiektől. Az nagyon-nagyon jó, mert az egy olyan kártya, ami sokkal inkább a belső énünket, a belső utunkat segíti, és én ilyen szándékkal is írtam meg azt a könyvet, amiben le van írva ez az egész tanfolyam, és saját ütem szerint lehet fejlődni, és tartozik hozzá egy olyan kedvezményes konzultációs lehetőség is, amiről a könyvben olvashatok majd bővebben, úgyhogy ezt javaslom, hogy nézzétek meg, a leírásban ott van, bármi egyébként, tehát 3-as kapcsolódással összefüggésben is tudtok engem keresni, akár videósan is, hogy csináljak videót nektek, de úgyis javasolnám inkább, hogy beszéljünk, mert az sokkal jobb, ott jobban át tudom venni az energiákat, biztosabb, már úgy értem, mert hogy amikor látatlanba csinálok egy videót, akkor nem tudom egészen, mert nincs visszajelzés, hogy most mennyire sikerült rákapcsolódni valakinek az energiájára. Úgyhogy ezt is megtaláljátok, vagy a leírásban, meg az elérhetőségemen. Örömmel és szeretettel várok mindenkit, és köszönöm a kommenteket, köszönöm a lájkot, feliratkozókat, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!